Ez az, Várjál! Semmi értelme nincs itt kiszaggatni. Akkor ne szaggassuk ki. Várjál, nem lehet látni semmit! De nem az, mert sötétek, mint az Isten fasza, kurva Isten fasza! Te vagy a sötét Isten császára! Várjál! Meglátom, megnézem, megkeresem azt a fénypontot, amit látszik benned. De ez semmi. Nyitva a kapu. Várjál, Anna van ilyen világít felém. Nyitva a Most akkor kapu. világosabban legyek felé. Figyelj, Miért a sötét vagy, mint az Isten a fejre? hajolj bele a hajolba. Hajolj bele, hajolba. Nem menj be, tedd a kezed a zsebedbe. Hajolj bele a hajolba. Tudod vele, hogy ma van ma. Jó lesz! Király! Ezt Tominak küldjük. Király császárság! La mamba. Van itt egy parázsosunk, aki belelépett a parázsba. De a parázs ereszt, csak erősíti a lelket. És megjött kecske! Megjött kecske! Hozd már le az ablakot, nem látok semmit! Megijed. Ilyen ijesztőek vagyunk, Ifából. Csúnya vagy, hallod? Úristen! Én vagyok a szép. Hogy felvillanyt valamit? Ott. Hogy meglássa Tamás is, hogy te vagy az. Megjött kecske értünk, de haza is megy, mert megijedt tőlünk. A videó, meg minden. Ott a csukám. Nő a te soká, látom már készágyban ezek, mint a matek lecke. Kiforsa bele. De Tudod? hagyd el. Nem mondtam. De Norbikának még nem tetszett a buli. De hagyd el. Norbikának nem tetszett a Megúrt buli. minket hamar. Hallod, Dorbi? Jó lesz az. Hogy tudtál? Na most meglát a bátyát, így. Mert anya várja. Na, gyere Pista, gyere, bulizunk. Majd utána a Norbika megszeret holnap is. Hallok te sokám, de hagyd mindjárt már, mert anya várja. Na, császár királyság. Ifa üdvözölte családtagjait, akik most hazamennek. És most táncol az úton, a hóba. Nem, most nincs hó. Ahol! Ho, ho, ho.